hogy oxigén lenne a levegőn. Nem fogjátok az embereket is. Szabi mindig. Üresen van. Ott is üresen van az ellenfél. Hát kétszer annyi vannak a pályán, mint mi. Jéhé! Andris, az nem baj, hogy előköd, csak meg ne bánt. Jézus! Gábor olyan, mint hogy egy híd alatt állnál, bazd meg, és felül menne a labda a hídon. Látod, hogy elindul, meg látod, hogy leszáll. Csak nem mit kezdeni. Jó van. Meghúztad? Ja, ott nem. Rohadjon meg előtte lehetett mondani. Basz meg! A kurva életbe! Mindenki látom, hogy te nem látom, nem itt a mutamon, nem oda van! Hát azt hiszed, hogy a labda oda megy, ahova akarja. Rendelj cappuccino! Megvan! Jaj, de szép! Gyönyörű! Hajrá, Zsolti. Zsolti, te voltál? Hajrá. Ez meg nektek nem tetszett, mi? Aha. Kíváncsiak. Jó van tovább. Hoppá. Kint van. Miénk. Feri be. Jó van, visszasztátok. Így is jó. Sőt, így jó. Itt van hátul az ember. Braucskát is elvitte volna. Ott szaladnak. Ez egy kicsit sok volt. Nem, azt mondtátok, hogy vigye tovább. Tovább vittem, most már sajna. Ne? Nem
Nem értem. Nem, az elsőt ők nyerték, a második rúdóval. Egy-egy. Igen, de a mamut elfáradt. Jó, de jó. Nagyon ügyes. Számolja valaki úgy általánosan mennyi? 5-3 vagy 6-3? 3 az megvan. Ez jó van. A másik kódra. 6 nem. 6 volt. Én 7-et számoltam, de mindegy. Jó, már most még 3. Ez az üveg. Kapunk. Jaj, hol bazd meg. Meddig lesz ez? 53 vannak? Mikor a tiéd alapján 53, lehet az anyag alapján. Kell visszanézni, hogy mi van a kereszten. Hát hasonlít a faulótok. Amúgy alkotósak vagyunk, amúgy. Igen. Majdnem, érted? Majdnem. Szerintem elég lesz a videó, no? Szerintem van annyi videó, amit elég. Ha már, de megvárom, kinek fognak. Annyira nem. Megvan? Nincs.